Sziasztok, Commander Hun vagyok, és itt van velem Bazsi 240. Csá! Nem áll. Jó, még a lopakodást átváltom. Lopakodás, R betű, kész. Oké. Van itt gomb. Vetőmag. Az jól jöhet. Na, akkor gondolom ez így ugyanolyan survival sorozat lesz. Mást ugyanúgy nem tudunk. De ügyes vagy. Achievement. Ja, Egy gomba. Köszi. Eddig szereztem egy rohadt nagy piros gombából egy darab gombát. ügyesek. És már 5-öt. Yeah. Gyerünk, bányásszá. Én nyírfát Ó, vágok. várjál, ez új blokk, azt hiszem, ez diorit. Diorit, andezit. Meg melyik a harmadik? Várjál, itt van még egy. Bányásszál gyorsan követ, hogy tudjunk égetni disznóhúsit. Jó, Meg adják követ, hogy tudjak magamnak fakardot csinálni. nem kőkardot. Ja, kőkardot, bocsánat. Adjál létszik követ. 2 darabot. Thanks. Craftoljunk. Ja. Ölök addig egy pár cucut. Oké. Szerinted keresünk falut? Szerintem inkább valami jobb helyet találjunk. Mindegy, az a lényeg, hogy ne ilyen sötétes féle legyen. Hát a falu az tökéletes. Hát az tökéletes. Például egy mocsár, meg ilyen részen nem szívesen laknék. Oké. Bár szerintem ne éljünk faluba, szerintem inkább legyen házunk. Hát jó faluban egy házunk. De ne faluban, egy sima házat építsünk. Mondjuk, de jó. miért szarabb a falu? Mondd el. Hát, mert az nem annyira élvezhető, mert ott már minden szinte megvan, ami kell neked. Nope. Na, csinálja meg kemencét, légy szíves. Már csináltam, de minek? Van nálam 8 darab húsi. Kérsz kaját, vagy nem kérsz? Jö. Fele-fele. 4 az enyém, 4 a tiéd. Ok. Nem tudom, a legjobb ötlet mindig a falu. Mármint az én szempontom szerint. Egyet megettem. Következőt hadd vegyem ki én. Még 2 kiveszek. Aztán a többi a tiéd. Nyírfával csináltad, jó? Mi akartam? Bele egyet. Na most kezdett el sülni a te adagod. Oké. Nem akarjuk befedni ezt a kis bányát? Ne? Hát csinálnánk faszenet, van nálam 7 darab smoke, aztán itt betömnénk ezt a bányát, azt így estére beköltöznénk ide. Vagy ne. Jaj basszus, leestem a lávához. Help me! Nincsen költsághányom. Na jó, felásom magamat. Szép lassan. Vagy olyan szép lányszkinek vannak. Ez nem line skin. Hát akkor ez mi? Mondd el. Manu, vagy akármi, de ez pont nem line skin, szerintem.
Jó. Kinek mi? Ez nem kell, tessék láva. Lava. Zombi! Ja, nekem van kőkardom. Miért futok előle? Ne Ja, logolja. pont a sötét erdőbe lakunk. Mellett lakunk. Köcsög zombi laggol. Csak neked. Megvárom még kiégnek a cuccokat. Belőlem oké. De nem tudom, én ilyenkor este első éjszakán mindig vándorlok. Van egy kardom, akkor már kész. Nem lugoskodok egy lyukacskában. Miért szeded le? Mert felesleges ilyen sűrűn tenni. Tegyünk ide is. Meg mondjuk ide is. Ez így jó. Ja. Jaj, nekem. Jó, és akkor... Lehet, hogy ezt az éjszakát kivágom akkor. Ha már kivágod, akkor kérdeznék valamit, hogy hány percesre tervezted az első részt? Hogy Nem. ilyen 20 perc, vagy ilyen 40 perc, vagy ilyen 30 perc? Nem tudom. Persze úgy is van, hogy vágok is benne. Tehát Én szerint tudom, én mondjuk most 18 órától játszunk 19-ig. én aztán- nem nézem az időt, full screenbe vagyok. Csá. Au. Te merre mentél? Így beabozódva. Szia, Creepy. Én visszajöttem ide, ahol voltunk. Oké. Bár akkor megyek utána, de én megyek a mocsaros részhez. Disznó. Creeper killing spree. Jó. 5 creeper le. Gyanulva. Upszika. Hát lehet, hogy nem vágom ki ezt a részt. Ó, egy falusi zombi. Aztán miért nem? Mert még a bányászás az még benne van, tehát... Nem megyek a bányákba, és találtam vasat. Szavasz, zombi! Szia! Big fight volt. Na, szén, egy rohadli. És slime-ot hallok. Az jó jönne. Ó, hallod, milyen helyet néztem ki? Hol vagy?
Még mindig ott, ahol disznót vadásztál. Ó, egy mini slime. Double kill. Na merre vagy? Ott is vagy. Gyere! Gyere föl! Szemét! Gyere velem! Látod? Azt. Ott. Azt a félbevált lyukat ott a hegybe. Jó lesz az ott. Nem akarunk oda költözni? Jó lesz. Ja. Ha meg falusíra vágyok, akkor csinálunk majd. Meg nézd meg, itt tök sok víz van. Iha. Szia, Ott egy Creepy! mező. Benézek a mezőre. Creeper vadászat. Ez tetszik? Bocs. Ne engem! Nem hiszem el. Na gyorsan visszamegyek oda. Creeper robbanás, de szeretem. Tudod, hol voltál? Valahogy oda tévedek, csak valahogy. Jó, mert akkor én nekivágok a mezőnek, amit találtam ott. Oké, zsuzs. Segít a fákja meg a sapling. Annak örülök. Csak ne találkozzak szörnyekkel. Jó, sok agyag is van. Mondjuk az nem tetszett, hogy te hátba vágtál, mert az Hát úgy jó, fájt. oda elém, laggoltál elém. Itt egy slime. Ó, itt egy boszorkány, semmi gond? Itt az XP. Ja, itt ebbe a verzióban van bárányhusi, yeah! Hallod, te merre mentél tovább, mert én az XP-met azt felszettem. Van itt egy mező, mindjárt, iha. Van itt jó sok finomság. Tök, az jó jön. Tökpite. Tokpite! Na jó, tudod mit? Nem. Szerettem volna föl lépni egy ilyen, nem tudom micsodára, de ez tök jó, hogy egy bárány, meg egy csontváz jön rám. Bárány megvadult, folyton követ engem. Hol vagy? Itt egy boszorkány, rohagy meg. Ott boszorkány. vagyok, körülbelül visszamegyek. Megvan az ágynak való is. Ott egy poci. Aha, látom, hogy ott el vagy. Szavasz! Adja már kaját, Péles. Nyers bárányhús, jó? Tök mindegy, csak takarodj, Creeper. Itt van, előttem. Mindegy, elmentél. Most már- Jaj. Hol? Most már felszedtem, várj. Na, add vissza a cuccaimat. Tedd le a kemencét. Várj. Többi cuccom hol van? Nem szedtem föl, mondom. Akkor eltűnt. Ah, Hogy várjál, figyelj. Menjünk már oda fel arra a hegyre. Hát még a mezőn körül akarok nézni. Figyelj, ennek a hegynek a tetejére nem akarunk fölmenni. Menj addig. Hill. Ez a bárányhúsi tényleg ennyire szar vagy. 6 darab bárány. Izét szedtél már? Milyen 6 darab? Hát 6 darab bárány Igen. Gyapjút, igen. gyapjút. Na.
Szedtem cukornádat, az jó? Vagy szedtél már? 4-et, ja. Nesze. Egy. Oké. És akkor nekivágunk a mezőnek. Ezt ne hagyd már itt. Ja, jó. Hát de rohadt sok kő van, tehát. Na. Szerintem lakjunk itt a mezőn, létszi. Ez tökéletes, hogy hely lenne. Építünk egy szép kis. Na, ezt pofáztam eddig. Akkor jó van. Építünk egy szép kis házacskát, egy 2 emeletest. Vagy 3, nem Egy tudom. ember méretűt. Ne bántsuk a másik Kristófot. Itt egy... Ó, találtam egy házat. Ez tudja a vicsé. Mármint a boszorkányi. Hol mi, hol merre A ki. mocsár felé kezdj el menni. Hát igaz, szar módszer, amit én próbálok. Ha van itt üst, Az a barna szar emeletes, vagy mi a... aha. Kiszedtem az üstöt, kiloptam a gecibe. Jó van, ügyes vagy, gratulálok. Most gyere vissza ide. Miután összeszedtem a fát. Mégis nem is néz ki olyan rosszul. Azt vártam, hogy egy villager lesz ott. Ha lehetne 2 is, de... Várjál, még bejárom. Itt egy nyírfaerdő. Vagy az nem az? Nem, szintfaerdő, jó. Váj, szörnyhangok, váj. Ja, ott vagy ugyanott, ahol eddig. Aha, de váj szörnyhangok. Miért? Miért vannak itt szörnyhangok? Hát egyet találhatsz. Jó, hát én inkább mentem innen, sziasztok. Megtaláltam őket. Ja, jó, barátságosan. Nem nagyon. Bekaptam pár pofont, aztán tovább álltam. Szarügy. Ja. Öcsém, ez egy bazi nagy mező. Itt, ha nem találunk egy falut, akkor nem tudom, hogy hol találhatnánk. Most találtam egy hogy hívják ott bükk? Nyírferdő. Azt gondolom lezárul. Hallod, itt egy bazi nagy tisztás, körül van véve izével. Az erdővel. Körül öleli. Én nem tudom, hogy te hova mentél el, és merre A kószálsz. hegy túloldalánál vagyok már szinte. Király, oda megyek. Hol? Hegy, túloldal? Melyik hegy? Mert itt 2 hegy van. És... kéne kaja, szóval vágok barit. Oké. Ott van még láva is. Egy rohadt nagy mező. Village nélkül. Mindegy, akkor majd ha találunk aranyat, csinálunk village-et. De először még főzőállvány is kell. Na, tényleg. Tényleg, a bosszarkány megölted? Nem. Mert nem volt semmi cuccom. Ja, jó. De basszus, te... merre vagy? Most barikat vadászok.
Nem éppen emberméretű. Jó van, hagyd már békén szegény kis gyermek. Mondjuk nem is olyan kicsi. Egy emberméretű. Körülbelül. Megyek fel a hegy felé. Látsz engem? PLS mondd azt, hogy igen. Nope. Te látsz ilyen lava cutos? Te? Hát láttam oda, hogy tartok akkor. Olyan lefolyó lávát a hegyről. Azt mondom, akkor oda tartok. Meg olyan lefolyó vizet a hegyről. Paci. Hegymászó túra van. Hmm. Jaj. Szia, dicsák buksi. Csak? Miért zabálod a nyers húst, hogyha ott van bent a sült? Semmi. Te normálatlan. Nekem van barányhúsom. Oké. Na, akkor itt élünk, és ha szerencsénk van, akkor talán lesz egy villagerünk. Hát nem mező akartál mondani? De. Hát simán élhetünk a mezőn, hidd el. Csomó lávát is láttam, tehát nether portálunk is lehet. Lehet. Kiformálom a nether portált. Xboxon is úgy csináltam. Semmi gyémántság, ennyi elkezdtem formálni a nether portált. Jaj. Hát jó, akkor hova költözzünk lefelé? Én találtam egy jó helyet. Az a kérdés, hogy tetszik-e? Hm? Hoztad magaddal a cuccokat? Akkor gyere. Remélem tetszeni fog azért. Tiszta síkmező. Várjál, zabálok. Jó. Ez? Nem, még van. Hűha. Minecraftos sok, most jó, hogy betették a bari húst. Amúgy most az mentett meg minket. A bari hús? Aha. Ja, Vagy nem lenne bari hús, akkor mi már rég itt döglődtünk volna. ja. Talán el is telepedtünk volna a mezőgazdaságban. Ja. De hogyha már ilyen helyen vagyunk, akkor ezt ki kell használni, mert akkor ilyen... Mert egyből csináltam egy fakapát is. Várjál. Ugye azt utálom? Vagy kőkapát. Nem, megöltem itt a barikat. Ja, akkor itt vagy. Látlak én. Akkor elkezdek arra futni. Jó van, menjél csak. Majd utolérlek. Ó, disznók. Akkor azokat még levágom. Kezd esteledni. Mire odaérünk, akkor le tudunk dőlni, szunyálni. Aha, egyre közelebb és közelebb vagyunk. Ez tetszik, ahol most vagyunk. Azt mondom. Itt tökéletes. Ott, ahol az erdőnek vége körülbelül. Ó, ez milyen jó már, nyírfák vesznek körül. Azt mondom én is, hogy A tök kedvenc szép. fáim. Itt vesznek körül minket, még sőt, és itt is van egy tó, vagy folyó. Meg egy folyó, Folyó, mit bánom én mi. meg Ez egy tó is itt van.
Az így szerintem faszal. Ja, itt. Látod, én mondjuk ahol állok ide. És akkor úgy néznék ki, hogy mondjuk a tópartra ilyen ablakunk nézne, és innen lépnénk be így a házba. Valahogy, nem? Oké. Hát én úgy Na. gondoltam, hogy itt elkezdhetünk így építeni a falat. Ja, de most aludjunk. Én is azt csinálom. Jó. És akkor nyírfából lesz a ház. Ja, nyírfából legyen, léci. Mert Jó. az gyönyörű. Én mondjuk arra gondoltam, hogy csinálhatnánk olyat is, hogy mondjuk ha már a fenyőnél tartottunk, akkor fenyő, meg ilyen Stonebricks, tudod, sima. Aha. Nem sima, hanem ilyen gyönyörű. Várj, akkor ágyat leteszem. Ide. Ezt ne közvetlen mellé, hanem egyet kihagy. Én mondjuk, várja. Akkor teszem mondjuk, nem tudom. Egyen mell... Ide teszem. Oké. Akkor nekiállhatunk szerintem bányászni. Vagy azt is miért égették követ? Mi? Figyelj! Hoppá, Ja, eldobtam a fakapát. A kőkapát. Na én most elkezdek itt szántani. száncsál. Majd egy rohadt nagy mezőt is lehetne így csinálni. Hallod, pont erről beszéltem. Oké, én csak folytatom. És akkor valami szépségeset tegyünk ide, az jó lesz. Ez itt tökéletes. Van egy crafting table-ünkön egy kis virág. A vázát is találtam a boszorkánynál, tehát beletettem egy virágot. Nagyba közben leszedem itt a füvet, hogy ide elférjen a házunk, és ne kelljen ezzel szórakozni. De remélem ilyen 3 emeletes nagy házunk lesz. Te is olyan Meg rohadt nagy, rohadt széles is egyben. Erre a sima nagy mezőre csinálnánk egy ilyen alapot, és akkor tudod, ilyen rohadt nagy kastélyt építenénk köré. Én is arra gondoltam. Egy ilyen várfalat. Ja, ilyen kurva nagy várfalat. Mindjárt is elkezdtem a village mellé egyet. Na, az jó ötlet. Először legyen kész a rohadt nagy házunk, aztán meg csináljunk mellé Azok mik? körbe. Ja, Mi? nyulak. Ilyen nyuszi. Mert lehet tenyészteni. Ja, csak hogyan visszük a répak szerintem. Az most nincs, de majd lesz szerintem. A fekete nyuszi sem. Viszont kevés az esélye, ugye egy killer nyuszi. Ilyen. Ezt tudom. Van killer nyuszi is. Viszont